A graffiti verseny mellett grundfoci bajnokság, családi ügyességi sportversenyek és rendőrségi kutyás bemutató is várta az érdeklődőket a körösi iskola mellett. De volt kisvasút, ugrálóvár, arcfestés, játszóház és lufi hajtogató bohóc is. Megpályáztunk egy nagy uniós pályázatot, amelynek ez a mai rendezvény is a része. Hatalmas fejlesztések lesznek jövő évtől, aminek már az előkészítése idén elkezdődött. Ez a mai graffiti verseny is családi van, azért fontos, mert szeretnénk közösséget építeni, tehát azt az építészeti, akár a máltai játszóteret, a szép felújított teret megtölteni élettel. Ez csak az első része, az első program, ez a mai, de sorozatosan, jövő tavasztól sorozatosan, szinte minden hónapban nagyon-nagyon jó programok lesznek, amik reméljük, hogy jó kis közösségeket fognak itt kovácsolni a lakótelepen. Ez egy kedves kis délután itt Kertvárosban a lakótelep kellős közepén. Van itt minden, a legfontosabb nyilván a graffiti verseny, aminek a zsűrizése hamarosan befejeződik, úgyhogy megtudhatjuk, hogy kik azok a nyertes alkotások, akik díjat is kapnak. Nagyon sokan jelentkeztek, 14 csapat, ennyire nem is számítottunk, úgyhogy próbáltuk itt felezni a ponyvákat mindenféle technikával. Vannak nagyon jó kis díjaink, belépőjegyek a Vértes Agórája rendezvényeire, Gyémántfürdőbe, illetve a Mimozinkba. Illetve még készültünk külön díjakkal is, mert szerintem a zsűri nem tudott választani a rengeteg alkotás közül. Most éppen készülődnek a rendőrök, készül a rendőrkutya bemutató. Nagyon sokan várták már, délelőtt is nézték, hogy kutya bemutató vajon mi lesz ez is kik. Úgyhogy most oda gyülekeznek a népek, most lett vége az ügyességi versenynek. Reméljük jövőre ez már még gördülékenyebben fog menni. Örülök neki, hogy ennyi kreatív gyerek van itt Kertvárosban is. És... hát amit még tanulniuk kéne, az mindenképpen a fegyelem, mert azt tapasztaltuk, hogy került itt a járdára, meg egyéb helyekre, bízunk benne, hogy egyéb házfalakon nem találunk, de a kiállítást azt meg lehet majd tekinteni más helyeken is, ha jól tudom, tehát ez ki lesz állítva, ugye ponyvákra fújtak most, és ez ki lesz állítva több helyen is, tehát elvihető, megtekinthető majd mások számára is a alkotás. A legjobb alkotásokat egyébként majd önök is megnézhetik a Vértes Agórájában.